Ha látod, hogy pénz hullik az égből, kezdj el futni, amilyen gyorsan csak tudsz. Valószínűleg terroristák próbálják egy helyre terelni az embereket. Elképesztő tények, amelyek megmenthetik az életed. Ha ételt melegítesz a mikrohullámú sütőben, ne bámuld azt. Ugyanis ha túl sokat csinálod, a mikrohullámú sütő sugárzása miatt az agyad pépessé válhat. Ha valaha is elakadsz egy vékony jégdarabon, feküdj hasra és kezdj el pontosan ugyanarra kúszni, mint amerről jöttél. Ha kisbetűkkel és zárójelben kommenteled ezt, akkor feloldasz egy titkos TikTok emoit. Ha búvárkodás közben valaha is hánynod kell, hány a légzőkészülékbe. Ne vedd le a szádról. Ha te magad szerelsz egy autót, mindig tedd emelőállványra vagy emelőre. Ha melegre vagy fényre van szükséged, a zsírkréták 14 percig égnek. Ha egy lángoló épületben vagy és menekülni próbálsz, csak a kézfejeddel érintsd meg a kinyitni kívánt ajtót, ha az még be van zárva. Ha rendkívül forró, akkor legalább csak a kézfejedet égetted meg és a tenyér felülete nem sérült. Néhány nő, akiknek mellimplantátumok van, arról számolt be, hogy az implantátumok védelmet nyújtanak a késszúrással és bizonyos esetekben a golyókkal szemben is. Ezért a Utahi Egyetem diákjai tesztelték ezt az elméletet. Bár nem 100%-ig golyóállóak, de az biztos, hogy ezek a szilikonok valóban nyújtanak bizonyos mértékű védelmet. Bizonyított tény, hogy akik követnek engem, azok minden nap egy kicsit okosabbak lesznek.